Igen, ahol pipi van. Úvász pipi. Kolbász pipi. Erre. Professzor úr. Papa, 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 Pápa elment a pipi, igen. Pipi van vagy vau-vau? Wow, wow, wow. Nem én? De nézzétek a pipiket, meg szerintem lehet, hogy jön egy traktor is. Nézzük, Ha hogy úgy milyen hallanám. traktor. Tattoo. Igen. Nem jön? Apa jön. Tattoo. Menjél, nézd csak meg, hogy jobban nézd meg, hát ha most fog jönni a traktor. Megy haza ebédelni a traktoros bácsi. Nézd csak meg. Mindjárt jönnek. Au. Au, Bácsi, igen, nem az áú, meg bácsi. Tattoo jön. És hogy elszaladtak a népek. Tattoo jön. Jó, riasztó rendezés? Én is így voltam, alá sem tudná jönni. Kapot. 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 Tata. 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 Igen, lámpa. Igen, lámpa, igen. Jó szín lámpa. Jó a szín. Tata. Jó a szín. Jó a szín. Jó szín lámpa. Tata. Tattoo jön. Tattoo jön. Nem autó jön. Ó. Tattoo jön. Au. Itt a Muppet Show-ban a két öreg. Dobás! Baba! Dobás! Dobás! Melyikelnek néni? Baba! Megijednek a nénik, igen. Bizony. Halkan legyetek. Nem szabad kiabálni. Csak halkan. Marci baba is alszik. Halkan legyen. Baba! Mondd a Beninek is, hogy ssss, halkan. Halkan, bizony, halkan. Alszik a baba. Ellenfél, nem kis. Traktor nem alszik. Jön mindjárt. De szerintem ott vannak még galambok. Nézd csak, nincsen ott pipi. Nincsen pipi. Pipi van. Hol vannak a pipik? Baba, úton, fán. Fönn vannak a fán. Wow! Wow! Nénéket. Nénét. Megnéztettétek a Benit? Wow! Autó jön! Hallod? Autó! Aj! Alszik meg az autó. Alig. Autó! Igen. Bágyül autó! Igen, nem autón, autóban. Elment. Autó! De már elment. Autó! Jön még? Autó! Nézzed. Jó. Nézzed, jó. Au, au! Tattoo jön, apa! Tattoo jön! Apa jön! Apa jön! Wow! De mobil legyen. Ez csak itt van. Néniket! Baba! Autó! Nem jön autó. Tattoo jön. Tattoo jön apa. Bubu! Elment. Baba. Papa elment.
Hello. Oda nézz, ott van, ott megy a két pipi. Kettő pipi. Nézd apa, pipi. Hú. Apa, apa. Nézd apa, autó. Busz. Busz. Nézd apa, pipi busz. Busz. Apa. Ba. Ba. Nézd apa, autó. Pa, pa, pa. Hol van a pipi? Hol van a pipi? Ottan. Pa. Pa, pa, pa. Apa. Apa. Tessék. Apa. Tessék. Apa. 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 Nem kovázni. Apu. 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 Apu te. Jajjó. Jajjó. Apu te. Hol van a pipi? Jön a traktor, nézd csak. Hol jön a traktor? Au. Traktor. Au. Au. Figyelj. Hol jön a pipi? Hogy jön a traktor? Nézzétek, hogy csinál a traktor? Belinek mondta. Még a patató jön. Júj, hol? Melyik oldalon jön ott? Au. Mondja te is apának, vagy oda apának. Jön az autó. Ott jön az autó. Sziasztok, kazickók! Au. Au. Apu te. Apu. Tattoo Mert én olvastam, Apa. Kéred? Kéred? Nem lehet. Hello. Ssss, halkan, mert megijednek a néni. Nem baj, ha ijedjenek. Hol a pipi? Meg vagy a kutya? Jön egy traktor. Peti mögött van két pipi. Ott mennek a... Nem fújás. Nagyon fúj a szél. Jöjjön, betörik az ablaküveg. Jöjjön, veszélyes. Benni, neked. Benni, veszélyes. Nem